Sziasztok! Szeretettel köszöntök mindenkit, Piller Szilvi kínai asztrológus vagyok. Ez a videó egy kis kiegészítése a 2024-es Jangfa sárkány évről szóló előrejelzésemnek, aminek azt a címet adtam, hogy a változás állandósága. Talán nem jöttem ki a gyakorlatból, mióta nincsenek a napi egypercesek, úgy gondoltam, hogy azért éves előrejelzés mindenképpen készüljön videós formában is. Ezzel a videóval egy kicsit elkéstem az év kezdetét illetően, hiszen 2024. február 4-én délelőtt kezdődött el a Jangfa sárkány éve. Az előző év átláthatatlan köde feloszlik, és egy olyan évhez érkezünk, amikor tele leszünk önállósággal, teremtő energiákkal, és a változás lesz körülöttünk az, ami állandó lesz, hiszen itt a fizikai világban azt szokták mondani, hogy egy dolog állandó, az a változás. Ugye mindig biztonságra törekszünk, mindig állandóságra törekszünk, legtöbbünknek az adja meg a kereteket az életéhez, hogyha valamiben megtalálja az állandóságot, de épp ez a fizikai létünk nagy kihívása, hogy igazából a folyamatosan változó külvilágban kell megteremtenünk a belső állandóságunkat. Más megoldás nincsen. És ez az idei év, ez meg fogja tanítani nekünk ezt, hogy a körülöttünk lévő állandó változásban is keressünk meg a belső biztos erőforrásainkat, a belső biztos pontunkat, amihez mindig visszatérhetünk még akkor is, hogyha kívül minden esetleg bizonytalan, mert akkor fogunk tudni jól teljesíteni, akkor leszünk tényleg biztonságban, ha mindezt nem a külső körülményektől tesszük függővé, hanem belül találjuk meg önmagunkban. Ez az év kihívások elé állít bennünket abban a tekintetben, hogy nagyon kevés lesz körülöttünk a segítség. De ez a mondat ebben a formában így nem is igaz, hiszen segítség lesz körülöttünk, viszont mi magunk nem lesz rá szemmünk, hogy ezt észrevegyük. Mert egyszerűen arra tanít ez az év a maga energiáival, hogy boldogulj saját magad, fedezd fel a saját erődet. Márpedig azt máshogy nem lehet felfedezni, mint olyan élethelyzetekben, amiben belekényszerülünk úgymond, és amiben önmagunktól nem mennénk bele, hiszen azt gondoljuk, hogy mi azt képtelenek vagyunk megoldani, de most az élet nagy játékos, és olyan helyzeteket teremt körülöttünk, amikor kénytelenek leszünk mi magunk megoldani olyan dolgokat, amit kis hitűségben azt gondoltuk, hogy nem is tudunk megoldani, és rá kell eszmélnünk. Ugye azt szokták mondani, hogy a kényszer nagy úr, és tényleg így van, és észre fogjuk venni, hogy mennyi mindent meg tudunk csinálni, amit nem is gondoltunk volna. Tehát mire véget ér az év, mire belépünk a következő év energiáiba, addigra rá fogunk eszmélni, hogy sokkal több teremtőerő és sokkal több képesség van bennünk, és sokkal több lehetőség, mint amit valamikor is hittünk. Sokkal többre vagyunk képesek, mint amennyit megmerünk élni. Azt írtam az előrejelzésembe, hogy szabad vagy valójában, nem függsz másoktól, és ezt idén meg tudod tapasztalni. A Jangfa év meghozza annak a rálátásnak a képességét, hogy meg tudod látni, hogy mik voltak az eredeti céljaid, mit tettél értük, hova jutottál általuk, mi az igazi célod, hova szeretnél eljutni, és mit kell azért tenned, hogy ez teljesüljön is. Nagyon jó rálátási képességekkel rendelkezünk. Ez az év nem az apró tervezések éve, nem a pepecselés, nem az apró részletek kidolgozásának az éve, hanem sokkal inkább a nagy összefüggések átlátásának az éve, amikor meglátod azt, hogy mi az, ami még hiányzott az igazi célod eléréséhez. Nagyon erősen a fejlődés, tanulás lesz a fókuszban. Szeretünk tanulni, szeretnénk fejlődni, belső vágyunk lesz az, hogy jobbak legyünk, és mivel ez a Jangfa és a Jangföld energia érkezik, ezért leginkább abban szeretnénk jobbá válni, ami már most is része az életünknek. Tehát nem kifejezetten az újdonságok tanulásán lesz a fókusz, sokkal inkább azon, hogy amiben már vannak ismereteink, amiben már foglalkozunk, abban tovább fejlődhessünk, és egyre jobbak és jobbak legyünk. Ha szereted a szóvicceket, akkor nehezebb éved lesz, mert a kommunikációnk nagyon egyenes, nagyon
egyértelmű, és nehezen értjük idén a homályos utalásokat. Tehát nagyon szeretünk tisztán, világosan fogalmazni, és önmagunkkal szemben is ezt várjuk el, és ezért írtam azt, hogy 2024-ben a szóviccek halála lesz. Kreatívak leszünk, de igazából a megoldások változatosságában teljesedik ki ez a kreativitás, tehát itt nem a csinosítgatásra és a szépítgetésre kell gondolni, hanem arra, hogy olyan megoldásokat fogunk kitalálni 2024-ben, ami páratlan és egyedülálló. Stabilitás és a biztonság nagyon-nagyon fontos lesz, de mint mondtam, belül kell ezt mindezt megtalálnunk, idén nem pedig kívül. Zárkózottabbak leszünk, és nem igazán az ismerkedés és a flörtölés éve a 2024, hiszen, amit mondtam, azt szeretnénk stabilizálni, ami már az életünk része, ezért inkább a kibékülések éve lesz, és a párkapcsolatok helyretételének az éve, tehát inkább arra törekszünk, hogy a meglévő kapcsolatainkat javítsuk, és nem arra, hogy új kapcsolatokat létesítsünk. Nagyon fontos, hogy ha valamiben nem érzed jól magad régóta, akkor próbálj róla kommunikálni, mert ez az év azért meghozza annak a lehetőséget, hogy nagyon nagyot borítasz, nagyon erőteljes energiák érkeznek, és nem biztos, hogy finoman tudod közölni. Nem olyan év ez a kommunikációnkban, amikor nagyon diszkréten és finoman fogalmazunk, nyers erőnk van, erőteljes, hiszen a teremtéshez erő kell, és ez meg is lesz bennünk, és ez a kommunikációnkban is megjelenik. Ez azt jelenti, hogy ha nagyon elfogy a türelmünk, akkor nagyon határozottak tudunk lenni, és lezárhatunk olyan dolgot, amit nem is biztos, hogy le akartunk volna zárni, ha jobban végig gondoljuk, ezért nagyon fontos, ha valamiben nem érzed jól magad, akkor ne várj a csodára, hogy majd a másik észreveszi, hanem te magad szólj és kommunikálj addig, amíg még van hozzá türelmed. Az egészségünk fókuszban lesz, mindenki figyeljen oda saját magára, tegyük le a rossz szokásainkat, azokat a fizikai, testi szokásokat, az egészségtelen étkezést, a kevesebb mozgást, és a sokáig fentlevés, kevés alvás, bármi olyan rossz szokást, ami az egészségünket rombolhatja, azt hagyjuk el helyette, építsünk be egészségesebb szokásokat, és ugyanez igaz a mentális egészségünkre is, tehát ott is akár számítógép, akár telefonfüggés, tehát cseréljük le mindezeket a tevékenységeket sokkal egészségesebb szokásokra, és meghálálja a szellemünk és a testünk. Azt írtam még fel, hogy nagyon különleges alkotások éve lesz a 2024-es év, ez azt jelenti, hogyha bármilyen olyan tevékenységben, amiben megtalálod a flow élményt, amiben megszűnik a tér és az idő, és amiben úgy igazán jól érzed magad, és szívből csinálod, abba olyan plusz energiát tudsz belevinni, amitől az nagyon különleges lesz, és akit meglepsz vele, az is nagyon fogja értékelni és érezni. Hallgassatok a megérzéseitekre, kommunikáljatok nagyon jól, ne legyetek túl nyersek, tiszták, érthetőek legyetek, időben szóljatok, ha valamivel baj van, alaposan minden egyes részletet egyeztessetek le, mert akkor nem érhet benneteket csalódás, és kérdezz, hogyha nem érted a másik reakcióját, akkor kérdezd meg, hogy mi a baj. Sokkal jobb, mintha te magad gyártasz elméletet. És még egyszer mondom, hallgassatok a megérzéseitekre, mert nagyon hasznosak 2024-ben. Nagyon boldog teremtésekben és fejlődésben gazdag új évet kívánok nektek. Szeretettel örülök, hogy egy kicsit így tudtunk találkozni. Vigyázzatok nagyon magatokra és egymásra is, és remélem, hogy nem sokára újra találkozunk. Sziasztok!